Na, itt van. Fogjad. Fogjuk meg. Megy a videó? Megy a videó. Leharapod a fejét. El nem meneküljön, megy. Figyelj, meg sem meri majd fogni. Új. Meg sem mered fogni. Gyerünk! Hogy bújik bazd meg a hal? Jöjjön már tőle. Olyan, mint egy megfish. Hagyjuk. Kezet fogtunk. Jaja. Most már muszáj, vagy kezet fogtunk. Hát tegyük ki a vizet, azt hogy megmarad a hal. Ja. Dragy oda! Hülye, ide a földre! Kiesik a hal. Nem kell állítani. Várjál, hogy nagyon kéne basszol. Nem, élő halat kell lenni. De bassz a halat. Vedd ki. Arra Ne, vedd ki! Vedd ki, Vedd ki! Nem, basszol. Nem, vedd ki! Úgy elharapom az zacskót. Vedd már ki! Ha vedd ki. Itt semmi feladat nincs benne. Oh! Most egy zacskós halat kit érdekelget? De úgyis elharapom. Csöcsömmel is meg. Na, itt van a halat, fogja. Tartsd. Én tartsam, bazd meg. Jó, Most meg legalább. Na, hogy szemet tegyen meg. Most itt mindegy úgyis kiszed. Jó van, adjad. hozzad a vizet, meg Adjad. Harapd le! Kurva, mint a kurva is. Harapd le! Le kell harapnod a fejét. Hozd meg. Nem ugrik már. Hát Fogja, ez már megölted. Konkrétan. Na várjál, megmosom neked. Na itt van, harap le. Harapd le a fejét. Na. Harapd már le a fejét, kenyó. Harap már le a foggal. Bear Grylls már rég megcsináltad. Tessék. Visszaharap a fejet. Visszaharap már. Harap már le, te hülye. A szádat kiolvassuk. Itt van, nem, videó. Videózom már még. Fúj, bassz meg! Még mozog! Na nézd már, még egész húsos is. Várjál már. Konkrétan, ja. Ott tele van hússal. Amúgy ennek nagyon szart a pintása. Igen. Nem tud visszafele úszni. Akkumulátor lemerül. Jó van. Gyorsan. Hogy örül magának? Egyes játszúr, bazd meg! Anyád! Már megdögletlen sem. Megmozdult, bazd meg, mikor ráharaptam. De hogy mozdult? Mondom. Anyád, hogy megszúrt. Engem is szúrt, nyugodj meg a szájpadnál, csak is megszúrtál. Egyed. Várjál. Itt a száka, bazd meg. Nem most éreztem. Most áll még a húsát. A húsát. Együk már meg a nyers, együnk már nyers halhúst, kölyv. Késsel vágjuk szét, van valakinél kés? Nem hoztál kést? Bicskol. De úgy látszik. Fúj, gesztus.